Dadog a gyermeked? Összefoglaltam, hogy miért érdemes a beszédélmény módszertan már 6-7 éves korban elkezdeni. Sziasztok! Ez a videó elsősorban azoknak az érintett szülőknek szól, akiknek a gyermekük dadog. Régen jelentkeztem már saját informatív videóval, kérlek nézzétek ezt el nekem, de a mentorátjaim mindig elsőbbséget élveznek. A téma, amelyről beszélni szeretnék, az az, hogy miért érdemes a beszédélmény módszertan már egészen fiatalon, már 6-7 éves korban közvetlenül a sulikezdés előtt vagy azzal párhuzamosan elkezdeni. Ahhoz, hogy ezt megértsétek, nem árt tisztába tennünk azt, hogy mi is a dadogás, és hogyan fejti ki személyiségromboló hatását. Amikor a gyermeketek elkezd akadozni, szavakat, szótagokat ismételgetni, akkor ezt még eleinte épphogy csak érzékeli. Ameddig nem foglalkozik vele túl sokat, addig igazából nincs ereje felette. Már megjelentek az akadozások a beszédében, érzékeli is ezt, ám ezzel együtt még nem kezd el visszahúzódni a szociális helyzetektől. Amikor azonban a környezetéből, jó szándékból, de helytelenül elkezdik neki mondani, hogy lassabban, nyugi, mi megvárunk, vagy amikor elkezdik helyette kimondani segítségképpen a beakadó szavait, akkor elkezd nyugtalanná válni, mert egyértelmű lesz számára, hogy ő különböző. Legalábbis szóbeli kommunikáció szempontjából. Ekkor indul meg az a folyamat, melynek során elkezd kihátrálni a szóbeli kommunikációs helyzetekből, és ekkor kezd el igazán felerősödni és szindrómává válni a dadogása. Vajon miért nem mesél nektek már ekkor erről részletesebben? Egyrészt, mert nem érti még ezeket a folyamatokat, másrészt, ha érti is kicsit őket, akkor is szégyell erről beszélni. Mi érintettek ugyanis nagyon szégyeljük a dadogásunkat. Az elmúlt években rengeteg olyan személyes konzultáción vettem részt, amelyeken a szülők meglepődve hallgatták a gyermekük nekem adott válaszait, miszerint ők már egyre kevesebbet beszélgetnek a kis barátaikkal, és egyre kevesebbet szerepelnek az oviban, suliban. Ezt a folyamatot érdemes minél hamarabb megállítani, hiszen ahogy idősödik a gyermeketek, egyre több szóbeli szituációban kell helytállnia. Ha nem, vagy csak számára elégtelen módon képes magát kifejezni ezekben a helyzetekben, akkor ezzel csak erősödnek a pszichés gátjai, amelyek napról napra hízlalják a szindrómáját. Megfelelő és hatékony segítség nélkül lehetnek ugyan jobb időszakai, ám a szindróma idővel szinte mindig visszatér, és sajnos a visszatérésekor általában erősebbé is válik. A beszédélmény módszertan segítségével hatékonyan újra tudjuk struktúrálni a gyermeketek beszédét, hiszen ennek segítségével elsajátít egy szabályozott ütem- és ritmikai rendszerre épülő, meghatározott hangsúly és tempókontroll által irányított beszédet. Ez nem hangzik túl egyszerűnek, és nem is az, ám az eredményeink önmagukért beszélnek. A mentorálási folyamat hosszú-hosszú hónapokig tart, ám eddig minden gyermek és felnőtt esetében is sikeresen győztük le a szindrómájukat, azaz félelmektől és akadozásoktól mentes lett a beszédük a mentorálási folyamat végeztével. A kitartó és kemény munka ugyanis mindenkinél meghozta és meghozza az eredményt. Jelenleg egyidejűleg közel 30 érintett sorstársal dolgozunk együtt, a döntő többségük gyermek. Azt azért nem árt, ha szem előtt tartjátok, hogy minél fiatalabb a gyermeketek, annál könnyebben tudunk megbirkózni a szindrómája alapjául szolgáló gátló pszichés tényezőkkel. Az elmúlt 5 évben bizonyította, hogy egy iskoláskorú gyermek dadogása a módszertanom segítségével 100%-osan megszüntethető. A legfiatalabb mentoráltam 6 éves, vele jelenleg is gőzerővel dolgozunk, ám a 7 éves Alexel és a 8 éves Millivel már legyőztük a dadogásukat. A YouTube csatornámon és a honlapomon mindkettőjük fejlődéséről készített videót fellelhetitek, a linkeket megtalálhatjátok a videó leírásában. Már a Milli és Alex is boldog, és nem utolsó sorban dadogásmentes életet élnek. Ám rajtuk kívül is számos gyermekkel dolgozunk együtt eredményesen, akiknek a beszédfejlődését a Beszédélmény Facebook oldalán hétről hétre ti is nyomon követhetitek. Az üzenet, amelyet ezzel a videóval át szeretnék adni, nektek szülőknek szól.
Egy iskoláskorú gyermek érettsége már elégséges a módszertanom szerinti kommunikációs rendszer elsajátításához, és minél hamarabb kezdjük el a gyermeketekkel a közös munkát, annál kevesebb negatív élményből származó félelmet kell feloldanunk, azaz annál könnyebben tudjuk legyőzni a dadogását. Amennyiben a ti gyermeketek is érintett, látogassatok el a honlapomra, melynek címe www.beszédélmény.hu. Ha pedig kérdésetek van, vagy szeretnétek személyes konzultációs időpontot kérni, írjatok egy e-mailt az istván@beszédélmény.hu e-mail címre. Sziasztok!